együtt lenni, hallani erről, arról, ki mit csinál, hogy csinálja, és mi hogy folyik az élet. Na most ez számítva nagyon, mert meg mindig tanulunk ilyenkor, nagyon sokan. Én arra gondoltam, hogy tényleg valami elmondok itten magunkról, hogy azon túlmenően, hogy látjátok, hogy élünk, de aztán egy nagy bajom van nekem, most én úgy emlékszem, ebből az ifjúságból is alkalmaztam én annak idején azt a módszert, hogy az előadás előtt a táblára ki volt vetítve mondásom. Nem tudom, ugye? Volt ilyen. És én úgy hiszem, hogy most is ehhez van ők kénytelen folyamodni, csak nincs kivetítés, most nem tudom. Úgyhogy, ha megengeditek, megpróbálok felolvasni egy pár mondást. Azért olvasom föl, és hivatkozom az illetőkre, akik ezt mondták, írták, leírták, vállalták érte felelősséget. Azért folyadnak hozzá, mert én most nem mondhatom el, amit én gondolok. Mert én nem akarok itt belekeveredni abba, hogy itt hogy így elkezd kampánycsendet megsértem, mert én a mai újságban olvastam, hogy személyileg is lehet kampánycsendet megsérteni. Most nem tudom, van itt jogász, véletlenül nincs felelősségre férve, nincs. Hát akkor én vállalom a felelősséget, most nem tudom, hogy megsértettem-e, sértem-e ebben a kampánycsendet vagy sem, de én felolvasom. És ha van türelmetek, meghallgatjátok ezt a pár idézetet. Az első, az Kodály Zoltántól, a tárgyal. Illetékes személy, úgy hiszem, rájövök. Megérkeztünk az örök problémához. Magyarság és európaiság szintézise. Szent Istvántól máig és örökké. Addig él a magyar, amíg meg tudja ezt oldani. Arany János. Szabad Arany Jánostól is. Élni fog a nemzet, amely összetart. Kit önvéte meg nem hódít, nem fogja kard. Önvéte szép. Berzsenyi Dániel. Mi az hát, ami a magyart emelheti? Valóban nem más, mint az ész és erkölcs. Szabad még tovább? Prohászka Lajos. Az egy filozófus volt, filozófus pedagógus, a Magyar Tudományos Akadémiának volt a levelező tagja. Az, aki ma erényről beszél, mindig avval számolhat, hogy szavait csendes, fölényes mosollyal kísérik. A mindennapi élet gyakorlatában és a társas érintkezésben nem ideál történik. Egy másik, Ravasz László. Ez egy református püspök. A magyarság akkor lesz teljessé, ha minél tisztább öntudattal, és minél nemesebb erkölcsiséggel párosul. Viszont ezek... Nagyon hézlagosan vagyunk kapcsolatban. Ezek ugye mindenki számára. Most a újabb korból. I.S. Gyula. Hogy is vagyunk egymással mi magyarok, akik sebezzük egymást, bárhogy is megy, csak együtt szavazunk, ha nem egyébbel, szánkban a káini válasz rossz ízével, őrzője vagyok én testvéreimnek. Vas Albert. Egy nemzet csak akkor válik valóban rabbá, ha elveszti minden szabadságba vetett hitét. Ha feladjuk ezt, nemzetünk jövendőjéhez való jussát is feladjuk. Végül még egyet Márjai Sándortól hadd idézzek. Az igazság megvallása
soha nem csökkentette még egy nemzet képességeit. A leplezés és a hazugság mindig tragédiához vezetett. Többet nem lenne még sok, többet nem. Jó együttműködést kívánok mindajatoknak, és érezzétek jól magatokat. Ennyit szerettem volna.